2025-ös eseményén ülünk itt, és ez a könyvcsere eseménye, ahol hát nem is tudom, hogy most a Kreatív Európa keretében vagyunk-e itt, de tegyük fel, hogy igen, és amely a Tipotech kiadóval közös pályázatunk, de adott esetben most ez egy ajándékesemény, és mielőtt mondanám, vagy talán először mondom, hogy kik cserélnek könyvet, és aztán néhány bejelenteni való. Gyurica Gergely a vendége, a Szabad Esés című könyvvel. Nagyon kedves a Fejérvári Boldizsárnak, aki a Fantomfájások című könyvet hozta megbeszélésre, és ebből, mint ő előzetesen mondta, most csak 4 ugyan, de vásárolni lehet, és ehhez adományt is lehet hozzáadni, amelyet ő megdupláz, és átutalja a Világom alapítványnak. amely Egy autista gyerekeknek, fiataloknak, illetve fiatal felnőtteknek élethosszig tartó támogatást nyújtó alapítvány. Nemrég alapították, és részben rokoni szálak is fűznek az egyik súlyosan érintett kisgyermek családjához, és úgy gondolom, hogy ez egy nemes cél, és ez egyfajta elkapcsolás, ami talán... Ez egy nagyon jó gyakorlat, ez nagyon tetszik nekem is, és már hoztam itt nem jelenlévőktől ajánlatokat és pénzösszegeket, és én is jeleztem nektek, hogy egy ukrajnai segítségre van mód itt a helyszínen, bármilyen kicsi összeggel hozzá lehetne járulni, hát ha a Mi Fordítók Egyesülete össze tud rakni egy vagy több darab érszorítót, amit a zaporizsjai családok kapnak azért, hogy nagyobb gyerekek és anyák megtanulják kezelni, és el tudják látni orvosi segítség nélkül a sebesülteket. Tehát ezt először egy tanfolyamon vesznek részt, és ezt Ukrajnában gyártják fel annyiért, mint máshogy, tehát az ukrajnai ipart is, ha ott tetszik, egy eléggé tűző, fészekszerű helyen, Zaporizsjában tudjuk támogatni. Ennek az alapítványnak a szervezői, személyes ismerőseim az oktatói hálózatból tagok, tehát itt is abszolút megbízható háttér van, és most átadjuk az irodalomnak a szót. Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Akkor újra bejelentem, mert egyszer már bejelentettem, hogy hát ha vannak újak, akik azóta jöttek, hogy Vyacheslav Szereda emléklapja a múltkor elfogyott, és a Mari volt olyan kedves, hogy újat hozott, aki szeretne tőle utána kérhet az esemény után. Letettem hátul. Sőt, hátul letette. Köszönöm a szót, jó estét kívánok mindenkinek, a magam és beszélgetőtársam nevében, akit nem tudom, hogy minek szólítsak, Gergelynek, Gergőnek, Gyuricának. Gyurica, amint az egyébként a borítón is látszik, és talán induljunk el innen. Nem, hogy jött ez a borító, hogy jött ez a Gyurica? Így önmagában. Hogy jött a borító, ez az első kérdésed? És ez a Gyurica névként szerepel rajta a nevet? Hát a Gyurica nevet ugye a születésnapomra kaptam, a édesapámtól, akit szintén így hívnak, és nálunk egy nagyon pici faluból jövök, egy ilyen 600 fős Veszprém megyei kis településből, a családom az állatokat tartott, szőlőt művelt, erdő, az még mindig van a nevünkön erdő, és akkor ebben a kis faluban az a hagyomány, hogy amíg a polgári nevem a Gyurica Gergely, és amíg gyerekként tekint rá a közösség, addig Gergő, Gergőske, Gergely vagy, és onnantól kezdve, hogy valakire felnőttként tekint az egész közösség, onnantól kezdve úgy hivatkoznánk rá, hogy Gyurica, és amikor én beléptem ebbe a felnőtt közösségbe és kineveztek Gyuricának, akkor édesapám mélységes csalódására őt előréptették a öreg Gyuricának. És ő azóta így fut a falu, hogy az öreg Gyurica, aminek ő egyáltalán nem örül. Ez a rövid történet. Igen, nem tudtam ezt a történetet, de maga
az, hogy ez így szerepel, ez szerintem egy érdekes dolog, tehát nem szokványos mondjuk egy könyvnél, hogy ennyire háttérbe szoruljon mondjuk az anyakönyvezet keretnél, ha lehet így mondani. És nem ez az egyetlen kevéssé konvencionális dolog ezzel a regénnyel kapcsolatban. Ami tulajdonképpen mi? Nevezzük ezt fejlődésregénynek, vagy te hova tennéd mondjuk így a regények kategóriáján belül, illetve mi az, ami talán neked az első dolog, ami eszedbe jut róla, és amit kiemelnél ezzel kapcsolatban? Az első dolog, ami eszembe jut ezzel kapcsolatban, hogy nem mondom, hogy veszélyes, de valahol aggodalomra ad okot, hogy minket a Boldizsárral úgy ültettek le beszélni, hogy nincs moderátor. Tehát, hogy mi belőttük ezt az 50-60 perces keretet, ezt lehet, hogy egy olyan 180-250 perccel meghaladjuk. Jó, akkor csak 100-150 perccel haladjuk meg. Úgyhogy én ezt a könyvet úgy amit én kiemelnék a könyvből, az a humor, szerintem tök jó humorja van, és nagyon nehéz, nagyon emberi témákhoz borzasztóan kapcsolódható módon nyúl hozzá, van benne egyfajta érzékenység, annak ellenére, hogy nagyon komoly témákat nem tudjon. Tehát nem poénként kerül bele egy abortusz, vagy nem egy poénként kerül bele egy szülői alkoholizmus, de hogy humorral ez hozzáférhetővé válik, és én alapvetően erre úgy tekintek, mint egy lélektani regény. Tök őszintén. Ja. Ami mondjuk nem annyira meglepő tekintve, hogy tulajdonképpen, ha meg akarnánk mondani, hogy te mi vagy, akkor egy csomó minden, egy csomó címke így feljön. Tehát a lélektani regényhez kapcsolódva, ugye a végzettséged pszichológus, doktoráltál is, vagy doktorit végeztél, és praktizálsz is, nem? Most áttértünk a balkóba, szinte eldöntendő kérdések. De ezen kívül, tehát hogy írsz, és nem csak szép irodalmat, hanem ugye a Facebookon találkoztunk először, és ott nagyon, nem is a posztjaidra figyeltem fel először, hanem nagyon érdekes kommentekre, elsősorban politikai témákhoz. És a számomra a mai napig Gyurica az egyik olyan tartalomgyártó, akinek a pályája az valahogy egy ilyen mintaszerű Facebook történet, vagy legalábbis én így láttam, ahogy egyszer csak megjelent, és akkor a kommenteket olvastuk, akkor utána egyre többen rákattintottunk szerintem erre az egy névre, és akkor láttuk, hogy vannak saját tartalmak is, és hát nem tudom, aztán a kommentek azok megritkultak, és maradtak a pszichológiai témájú posztok, illetve elég sok művészettörténet van. Tehát ez a harmadik vonal az írás, a pszichológia mellett a művészettörténet. Talán ez a háromszög ez így összefoglal. Jelen pillanatban, ja, és persze a képzőművészet, tehát bocsánat, a művészettörténet mellett fest, és nem is akárhogy. Ezek közül jelen pillanatban mondjuk melyiket érzed előtérben? Vagy ezek elválaszthatatlanok egymástól? Hú, hát amit nettóban kreatív téren most a legtöbbet csinálok, az a zene. Másfelé váltam a zenét tanulni, és akkor hát ezt elfelejtettem, bocsánat. De az így nagyon-nagyon bénán megy, csak hogy tök érdekes tapasztalat, hogy ha mondjuk veszel egy ilyen képzős problémateret, hogy létre akarsz hozni egy ábrát, vagy akarsz írni, most az írásra visszatérve egy regényt, vagy egy posztot, vagy valami, zenélni akarsz, a zene az egy ilyen tök jó példa erre, hogy nekem az a tapasztalatom, hogy nincsen egy ilyen tök erős demarkációs vonal a médiumok között, és nem lehet megmondani egyértelműen, hogy ez a módszertan a zenének, ez a módszertan az. Szerintem minden egyes művészeti ág abban rokon, meg az az origója, hogy van egy nagyon erős érzelmi megélés, és a médium az csak abban segít, hogy leadjad azt, de hogy a téged valami megbocsájthatatlan, visszafordíthatatlan, tragikus veszteség ért, akkor azt leírhatod, komponálsz belőle szonátát, bármilyen formán meg tudod fogni. Igazából nem arról szól, hogy mi a végkimenet, amit választasz, mi a formátum, hanem az, hogy milyen energia van benne, és azt hogy tudod leadni. És akkor ez az, ami így megrajtad keresztül. Ez egy ilyen tökéletes tapasztalat volt, hogy így mennyire átjárható az összes művészeti ág. Nekem van egy eléggé vitatható álláspontom, hogy ugyanez az átjárhatóság így a tolmácsolás meg a fordítás között is fennáll. Ezt rengeteg szakmabeli azonnal nyakamnak, vagy torkomnak ugrana ezzel kapcsolatban. Hát, hogy két teljesen külön dologról van szó. Tehát, hogy a fordítás, tehát nagyon
nem nagyon elképzelhető, hogy valaki fordítson és tolmácsoljon, és mondjuk ugyanazon a szinten, vagy megközelítőleg ugyanazon a szinten vigye ezt a kettőt, mert hogy annyira más megközelítős módot igényel, illetve annyira más habitust igényel adott esetben egy embertől. Én szeretném azt hinni, hogy ez nem okvetlenül kizáró, hiszen azért mégiscsak van egy dolog, ami a kettőt alapvetően összekapcsolja, meg pedig a nyelv, illetve a nyelvi átmenet. De lehet, hogy azért gondolom így, mert amikor fordítok, akkor néha azon kapom magam, hogy igazából tolmácsolok, tehát az első szöveg, ami kijön, az egy erősen szerkesztésre szoruló valami, és elképzelhető, hogy mégiscsak átjárhatatlan, hogyha csak az ember ilyen trükköket nem vett be, hogy letolmácsol valamit, és utána szerkesztői szemmel mondjuk átdolgozza, hogy az nyomdakész lehessen. Viszont ha már így az érzelmekről és a megélésről tettél említést, akkor azért az érdekes, hogy az első regényed az nehezen képzelhető el, mint a saját megéléseidnek a leírása, hiszen a főszereplő egyes szám első személyben Petra, tehát hogy jön ez össze? Tehát, hogy ez, amit elmondtál így elméletben, az érzelmekről és azoknak adott médiumra való lefordításáról, azt hogy képzeljük el ezzel a könyvvel kapcsolatban? Hát figyelj, erre van egy ilyen nagyon praktikus válaszom, hogy ez miért lett női főszereplős ez a regény. Tök őszintén én azt hiszem, hogy ezt a regényt férfi szempontból így nem lehet megírni. Tehát, hogy nem hozzáférhető férfi szempontból azok az érzések, amik ahhoz szükségesek, hogy egyszerűen ezeket a problématereket, amik a könyvben szerepelnek, így őszintén meg sebezhetően ábrázold. És ezt azért mondom neked, mert most a 2025-ös kiállításom, festészeti kiállításom, amin dolgozok, annak a témája a férfi, a modernkori maszkulinitás, és hogy néz ki egy egészséges férfiasság. Tehát azt tudjuk, hogy mi az, hogy toxikus maszkulinitás, meg ez egy csúnya dolog, de hogy így hogy kell hatékonyan 2025-ben férfiként működni a társadalomban. És erre egyrészt nagyon nehéz jó modellt találni, másrészt borzasztóan nehéz a férfiakból kicsalogatni azokat a történeteket, amikor ők így őszintén sebezhetően a saját kompetencia határaikat meghaladva elmentek a falig, és azt mondták, hogy figyelj, ezen én nem tudok átugrani. És nőkkel egyszerűen sokkal egyszerűbb volt dolgozni. Ez a könyv amúgy úgy készült, hogy ennek megírtam az első fejezetét, a Csütörtök, ami kis spoiler arról szól, hogy egy csaj elmegy egy buliba, ahol vár a barátnőire, mert azt mondták neki, hogy ma Budapesten ez a legjobb buli, és itt kell lenned. És ő hitt nekik. És elment, és egyedül is jelent meg. És egyedül volt ebbe a buliba, és ott így várt a szegény, hogy majd biztos jönnek a barátnők, nyilván nem jöttek. És oda ment hozzá egy srác, egy unatkozó srác, és így megpróbálta felszedni, nagyon-nagyon bénán. És ez egy rövid történet volt, ez egy ilyen 20 oldalas, nem tudom, rövid írás, ezt megmutattam egy ismerősömnek, és mondta, hogy ez most vagy megfelezem, vagy így nagyon-nagyon megnövelem, mert ez így most pont a rossz terjedelem. Tehát, hogy ez ütősebb lenne, feszesebb lenne. Oké, és mivel én vadul és agresszívan alábecsültem, hogy milyen nehéz dolog lehet könyvet írni, mert ugye biztos meg lesz az 3 hét alatt. Otthon megcsinálom, miközben lakást felújítok, és terhes a feleségem, ugye nem érne, hogy ez így biztos menni fog. Ezért így én azon az úton indultam el, hogy akkor ebből most lesz egy könyv. És szépen így elkezdett növekedni, viszont a munkamódszer az volt, hogy megvolt egy első fejezet, egy Csütörtök, és én hirdettem egy ilyen eseményt. Tehát nem egy ilyen, de hogy volt egy ilyen nyilvános esemény, hogy közös szöveggondozás, szövegről való gondolkodás együtt kis csoportos formába. Én azt kilőttem a netre, és teljesen véletlenszerű emberek megjelentek ezen az eseményen. Én felolvastam nekik ezt a saját megélését egy nőnek, akit így valaki fel akar szedni, és ő nem akarja ezt a helyzetet, és a fejének mindenféle zugaiba menekül el. És ők erre így reflektáltak, és például itt volt egy olyan tök érdekes sztori, hogy mondta az egyik hölgy, hogy ő neki 20x éves a gyereke, és amikor megszületett az első kisfia, neki tök nehéz volt a szoptatás. Hogy azon letérdelt, hogy ez így nem volt egy magától értetődő dolog, és komoly kihívások voltak, amik beindult nála ez a szoptatási ciklus, meg kijöttek hozzá a tanácsadók, akkor még nem nagyon volt gyakorlatban az Magyarországon. Ez így tök érdekes, erről beszéltünk a hölgyel csoport szintjén egy órán. Kicsit több mint egy óra, nagyon érdekes volt. Én mivel férfi vagyok, meg addig még nem volt gyerekem, én azt hittem, a szoptatás az olyan, mint a
telefon meg a bluetooth-os fülhallgatót, hogy így összerakod a két eszközt, és akkor így összepattan és működik. De hogy itt nyilván egy csomó minden félre mehet, és ez a hölgy így tök részletesen elmondta nekem, hogy neki milyen nehéz volt megérkezni az anyaságba egy 20 éve. És mondom, hát ez fantasztikus, ez egy nagyszerű emberi megélés. Beleírhatom? Azt mondja, hogy persze, de mondom, nem bánja? Ne, nyugodtan használjuk fel, és akkor az meg így belekerült a második fejezetbe, ugye ezt nyilván ismered, ott ez a fiatal újdonsült szülői problématerek jönnek be, és az pont ezért van, és így organikusan nőtt az egész történet. Hogy nyilván ismerem, ebben egy kicsit benne van az is, hogy szerénytelenül most kibököm, hogy ezt a könyvet én tördeltem. A kiadó, Dávid Gyula, a Figura könyvkiadónak az igazgatója megbízásából, illetve bizalmából kifolyólag. Egyébként ez is összeköti nem tudom, hogy is, ez az egyik dolog, ami összeköti a két kötetet. Ez volt az első irodalmi tördelésem, ha lehet így fogalmazni. Ez érdekes volt, amikor kéziratot bevittem a Nora Libro újpesti központjába, akkor ott Kassai Zsigmond befogadta, és ott épp azt beszéltek, hogy melyik könyvet ki tördelje, és akkor mondtam, hogy hát hallottam, hogy volt egy ilyen kérdés, hogy esetleg megcsinálhatom én, és hát ha már így megkérdeztem, akkor miért is ne. És egy élmény volt, mondjuk azért az nem evidens, hogy az ember, amivel mondjuk tipográfiai formaadás szempontjából dolgozik, azt el is olvassa, de mondjuk ez a Szabadesés, ez az a könyv volt, amit ettől függetlenül is elolvastam, mert hogy beszippantja az ember. Tehát nyilván amikor formaként, tehát szövegként dolgozik az ember, és blokkokat lát, nem betűket okvetlenül, akkor máshogy hogy látja azt a szöveget, ami ott kezd kialakulni. Ott az elválasztások szúrnak szemet, például, mert ez egy korrektori feladatkör, meg egyéb anomáliák esetleg, hogyha túl nagy szóköz van valahol, vagy ehhez hasonló problémák merülnek föl. De egy-egy szóba az ember, hogyha belekap, akkor nehéz nem tovább olvasni. Tehát ez az első pillanattól egy nagyon sodró elbeszélés. Tehát egy kicsit itt is azt érzem egyébként, mintha egy ilyen szabad beszédszerű történetmondás lenne. Tehát írásban van, de mégiscsak benne van Petrának ez a nagyon vehemens karaktere, tehát aki szabadjára engedi magát, mint hogyha talált volna egy olyan formát, amelyben nem kell magát visszafognia. Tehát ugye vannak ilyen elég éles gondolatok, amiket az ember nem mondanak ki mondjuk így a családban, vagy akár barátok előtt sem, de mint hogyha a médium megteremteni annak a lehetőségét, hogy a történet, a konkrét dialógusok mellett ezeknek a folyamatos értékelése, illetve minősítése is ott legyen. Tehát ez szerintem egy nagyon általános megélés, ez a szégyen. Tehát ez most, hogy Cersei-re gondolunk a Trónok harcából, vagy bárkinek a saját szuperegójára, aki nem tudom melyik szülő vagy nagyszülő hangján képes a legalkalmatlanabb pillanatokban azt mondani, hogy szégyen, és ezzel minősíteni az adott pillanatban való nem is viselkedést, hanem magát a gondolatot, hogy egyáltalán az fölmerült, az szerintem olyas valami, amihez mindenki kapcsolódhat, és szerintem, hogyha őszinték vagyunk magunkhoz, akkor ez nem női-férfi kérdés, bár határozottan az az ember benyomása, hogy a nőknél ez jobban tudatosul, vagy talán egy erősebb kontrollt jelentett adott esetben. Én akarok mondani egy dolgot ezzel kapcsolatban, aztán kérdezek majd. Bejelentem, hogy kérdezek, hogy ne felejtsük el, majd kérdezni, nagyon fontos. Hogy ugye egy ilyen központ, amit te is kimeltél, ez a szégyen, csak erre akarok rákapcsolódni, a szégyen, az egy ilyen központi motívum a Szabadesés regényben. A főszereplő személyiségének és az emberi kapcsolataival való működésének nagyon sok pontját meghatározza a szégyen. És a szexuálpszichológiai szempontból nézed, a szexuális megélésnek, a jóféle szexuális élménynek, a jóféle emberi kapcsolódásnak 3 gátja van, 3 gátló tényező van. Van, amikor a gondolatainkért és a viselkedéseinkkel kapcsolatban bűntudatot érzünk. A bűntudat az egy nagyon kártékony és korrózív érzelem, de közel sem olyan rossz, mint a szégyen, mert a bűntudat arról szól, hogy amit tettem, az rossz. Ezt mondja a bűntudat. A szégyen azt mondja, hogy én vagyok rossz. A lelkem magjáig, veleig elfogadhatatlan rossz ember vagyok, és a szégyen, ez a visszautasítás megsemmisülésnek az érzése, és van a harmadik, az a kompetencia, hogy technikailag ügyes vagyok, vagy nem. Most ez azért nem került be a könyvben nagyon erősen, mert
az egy tanulással áthidalható dolog. A bűntudat az egy olyan dolog, amit meg tudunk magunknak bocsájtani, kitalálunk mindenféle felmentő stratégiát, hogy ez nem is volt olyan nagy dolog, mert a másik mit csinált, megérdemelte, de a szégyen, ez a max szégyen élmény, ami elkísér minket, az képes az egész életünkre rányomni a bélyegét, és például a főszereplőnél, annak ellenére, hogy az erotika egy ilyen nagyon központi szerepet játszik az egész regényben, semmi köze nincs az ő szégyen élményének a szexualitáshoz, a felnőtt kapcsolatokhoz se. Általános iskola tornaóra. És át kellett ugrani a zsámolyt, és nem tudta átugrani a zsámolyt. Egy tök béna dolog, hogy így az életkornak megfelelő módon viselkedsz, kicsit bizonytalan vagy dolgokba, van egy testi tanárod, aki abba a fajta pedagógiai mindsetben nőtt fel, hogy erőltetni kell a gyereket, és akkor majd így igazodik, és ő nem igazodott, hanem megtört. És akkor lefagyott ennél a tornaórai élménynél, és annyit mondott hozzá a tanár, hogy szégyen. És ez a hang tűpontosan végigkísérte az életének minden egyes pontját, amikor jelentkezni kellett volna egy állásajánlatra, vagy oda kellett volna menni a főnökhöz, már pedig szeretnék egy fizetésemelést, mert infláció, meg megérdemlem, meg mennyit teszek, amikor azt kellett volna mondani a szomszédnak, hogy légy szíves, hallgass már be a tévét, hagyjál már, én nem tudok aludni. Tehát bármikor, amikor az életben neki ki kellett volna állni saját magáért, akkor bekapcsol ez a reflexzerű szégyenhang. Ezért hiába egy nagy dumás, vagány, én megmondom mindenkinek, gondolatisággal rendelkező csajról van szó, ezek csak a gondolatai. És ez nem fordul át abba, hogy ő hogy éli az életét, és pont ez egyik központi témája a szabadesésnek, hogy a főszereplő, és mi mindannyian mennyire vagyunk képesek a saját én határainkat így képviselni. Ez a könyv arról szól, hogy van valaki az életben, aki próbálna egy jobb életet élni a saját elképzelései mentén, ami saját magáról szól, és mennyire tolerálja, meg támogatja a környezetedben. Kis spoiler, nem nagyon. De ez ilyen egyéni küzdelem. Azt akartam megkérdezni, hogy te tudsz olyat, mert nem megnéztem a Munkácsit. És ugye ez tök jó, mennyit kell megnézni a Munkácsit, ez nagyon jó kiállítás, fantasztikus. És én úgy néztem meg a Munkácsit, hogy néztem ezeket a gyönyörű káprázatos, fantasztikus festményeket, és néztem, és így nem áll. Nem áll. Jó, nyilván. Nem áll. És egyszerűen nem tudtam belemerülni a festészeti élménybe, meg abba a krisztusi, pilátói univerzumba, amit így próbált nekem átadni, hanem az volt, hogy ecsetkezelés szintjén leragadtam. Meg hogy használt a színeket, meg hogy csalt el, hogy anatómiailag tökre nem pontos, amit csinált, mert egy kóklerkedés az egész, de hogy annyira tökéletesen nagyon jól működik, hogy így káprázatos. Csak hogy így érted, hogy szakmailag leragadtam, és te amúgy tudsz szöveget úgy olvasni, hogy így nem mész bele nagyon szakmailag abba, hogy így elemezgeted, meg hogy van, hogy ezzel te mennyire tudod kikapcsolni ez ilyen orvosú, fordító, szerkesztő mindset? Ez egy nagyon érdekes kérdés, ez szövegnek is a függvénye. Én azt hiszem, hogy ki tudom kapcsolni, bár a közelmúltban tanultam meg olvasni igazából. Ezt úgy kell érteni, hogy nagyon régóta foglalkozok könyvekkel, még kiadói főszerkesztő is voltam, mondjuk ez nem tartozik az életem dicsőséges szakaszai közé, az a 13 hónap, amit papíron közös megegyezéssel végül is lezártunk. Az Atheneum kiadó, Líra kiadói csoport, Morcsányi Géza. Nem volt felhőtlen a kapcsolatunk, de valahányszor utána is találkoztunk, egyébként mindig a kölcsönös tisztelet és barátság hangján tudtunk egymáshoz szólni, ami szerintem elég nagy szó, és ha lehet úgy mondani, eléggé hiányzik, amióta elment. De olvasni úgy, hogy mondjuk egy könyvhöz leülök, és azt egy nap alatt elolvasok, ez szerintem pár évvel ezelőtt egy könyvbemutató alkalmával vált lehetséges, vagy egyáltalán fordult meg a fejemben, ugyanis az történt, hogy a Polár könyvkiadó, amelynek egyébként a Polár Könyvklub elnevezésű beszélgetés sorozatát is a tavalyi évben vállaltam, és ha minden jól megy, akkor a 2025-ös évben is lesz ennek folytatása az Írók Boltjában, de ez egy másik árukapcsolás. Tehát a Polár kiadó egyik könyvét, Kertész Judit, az egészen közelmúltban svéd irodalom terjesztésért elnyert díj büszke új tulajdonosa, mutatta be a szerzővel beszélgetve. Norvég volt egyébként ez a beszélgetés, azért is volt ez a félreértés, hogy most a norvég vagy a svéd vonalon kapta Kertész Judit ezt a megtiszteltetést.
Ez a beszélgetés norvégul volt, én norvégul tolmácsoltam fülkében, és általában az ilyen alkalmakra nem szoktam azelőtt úgy fölkészülni, hogy mondjuk a könyvet elolvasom. Tehát nyilván a szereplők nevét ellenőriztem, nagyjából a kronológiát, ilyesmit, de valahogy aznap reggel maga a beszélgetés ilyen szombat délután 1-kor kezdődött a Millenárison, és aznap reggel valami rám jött, és nem volt egy nagyon vastag könyv, és mondom, beleolvasok, és elkezdtem olvasni, és aztán azt tapasztaltam, hogy egész jól megy ez így időarányosan, és délre elolvastam a könyvet, és ebben leginkább az döbbentett meg, hogy ilyet miért nem csináltam soha azelőtt. Tehát ez sok mindent megmagyaráz mondjuk abban, hogy egy főszerkesztő kudarcot val, hogy tehát ott alap az, hogy fogok egy könyvet és elolvasom, és félrerakom, vagy ígérek rá, vagy nem tudom. Tehát visszatekintettem, és nem értettem, hogy nem fordult ez meg a fejembe, hogy ilyet lehet csinálni. És azóta, tehát például ezeken a beszélgetéseken, ahol általában északi irodalom a téma, és egy-egy könyv van a beszélgetésnek a homlokterében, itt most már tényleg úgy időzítem, hogy nagyjából az utolsó pár napban olvasom el a könyveket, hogy friss is legyen az élmény, de ne legyen túlkészülve. Tehát igazából arra ez pont jó, hogy az ember néhány kérdést föltegyen, de itt például nagyon fontos, hogy ne elemezve olvassunk, hanem egyszerűen azt vegyük észre, hogy mi az, ami egyrészt az olvasókat, akik vagy olvasták a könyvet, vagy nem, mert hogy ez egy könyvklub, tehát így félig meddig könyvbemutató, félig meddig könyv ajánló, hogy mi érdekli őket, mint közönséget, illetve mi az, amiről a szerző szeretne beszélni, aki ráadásul azóta, mióta ez a könyv eredetiben megjelent, és aztán évekkel később magyar fordításban bizonyára már a második vagy a harmadik újabb regényén dolgozik, tehát eleve vissza kell őt zökkenteni abba a lelki állapotban, mondjuk 3-4-5 évvel azelőtt volt, amikor ezen a könyvön dolgozott. És ehhez nem azt kell, hogy az ember szételemezze meg mindenféle rejtett kapcsolatokat próbáljon felderíteni, amit talán még a szerző maga sem vett észre, vagy tudatosan helyezett el a szövegben, hanem az, hogy átéljem és megéljem azt, hogy valószínűleg egy átlagos olvasó, vagy egy másik olvasó is milyen érzelmi reakciókat fog egy szöveggel kapcsolatban átérezni. Fordításnál szintén zsákutcás dolog elemezni az értelmezés szempontjából. Viszont szöveg szempontjából és szerkezet szempontjából elengedhetetlen, hogy az ismétlődéseket, a ritmusokat, a mintázatokat az ember felfedezze. Tehát szerintem ott nem érdemes és nem is nagyon lehet úgy olvasni, hogy most csak az élvezet kedvéért. Viszont ott meg a tapasztalat igazából segít abban, hogy ezeket az ember kiszúrja viszonylag hamar. Tehát, hogy melyek azok a szavak, melyek azok a gondolati hálók, asszociációk, amelyek jellemzően uralkodnak. Így például ennek a kötetnek a címe a Fantomfájások, ez csak féligazság, mert ez tulajdonképpen 2 novellás kötetnek a válogatása, de úgy, hogy a 2 kötetből egyetlen egy novella maradt ki. Ezt nem mondják el senkinek, mert nem úgy kaptuk rá a támogatást, hogy 2 kötetnek a jogait sikerült egyáráért megszerezni. Most már mindegy. Nyoma van, és ez fölkerül minden. Szerintem már elévült. Amúgy. Ez is elképzelhető. Viszont a címe azért nagyon jól összefoglalja. Az első kötet eredeti címe Phantom Smelter, ez 1998-ban jelent meg. Ez volt az első kötete Bjarte Breittegnek. És 2000-ben, igen, tehát a ezredforduló jó, ebben nem menjünk be, tehát 2000-ben jelent meg a második novellás kötete, a Surrogater, vagyis Pótlékok. És valahol ő azt mondta, hogy ő bánta, hogy ennek a második kötetnek új címet kellett keresnie, mert hogy igazából ezt ő úgy érezte, hogy ez az elsőnek a folytatása. És ha belenézünk a novellákba, összekutyultam a sorrendjüket egyébként jó szerkesztőként, tehát teljesen más sorrendben vannak, mint az eredeti 2 kötetben, de ettől eltekintve sem nagyon lehet szétválasztani őket, hogy melyek tartoznak össze, hogy miért fantomfájás az egyik, és miért Pótlék a másik. Egyébként van konkrét fantomfájással kapcsolatos történet egy amputált kezű kisfiú elbeszélésében. Nagyon sokféle elbeszélő van, itt is van harmadik személyi elbeszélő, női elbeszélő is van, férfi elbeszélő is van, kamaszok, nagyon sokan vannak. És azt jegyezte meg egy kritikus ennek a könyvnek, hogy ránézésre kicsit csalóka, mert elbeszélés kötet, és gyakorlatilag olyan sorrendben olvasok, ezért is mertem a sorrendhez hozzányúlni, mert mellékes, tehát nem kell ezt az elejétől a végéig abban a sorrendben olvasni, ahogy a történetek egymást követik. És ráadásul a történetek ilyen random
átvillanásokat tartalmaznak, tehát fölmerül, hogy esetleg 2-3 elbeszélés az akár egybe is fonódhatna, más-más szempontból elbeszélve, de semmi nincs, ami erre kényszeríteni az olvasót. Tehát ez például olyasmi, amit fordítóként semmiképpen sem vennék figyelembe, tekintve, hogy az elbeszélők azok különbözőek ezekben a vonalakban, és igazából értelmező kritikusként sem okvetlenül kell ezt ilyen szemmel olvasni. Tehát megadja azt a szabadságot, hogy most összekössem ezeket az elbeszéléseket, vagy ne, vagy számítsak arra, hogy esetleg ha már 2 volt, akkor egy harmadik is lesz. És tulajdonképpen ez motiválta az ajánló utolsó mondatát, hogy csak annak nem ajánljuk ezt a könyvet, aki az irodalomban a végső válaszokat keresi. Tehát igazából itt a végső válaszokat, illetve bármilyen választ az olvasó a szerző felkérésére fog valamilyen módon hozzátenni a történethez. 2 kérdésem, ne is ragd a mikrofon, meg 2 kérdésem van ehhez kapcsolatban, nem úszod meg, ha már most beszéltél 20 percet, még beszéltessünk 20-at, hogy az első kérdésem az, hogy te Fehérvár és Boldizsár rátetted a kezedet valamikor a múltban erre a könyvre, és azt mondtad, hogy ez egészen kiváló. És minél több embernek kell ezzel találkoznia Magyarországon. És én mindent meg fogok tenni, hogy ez kikerüljön Magyarországon, és akkor végigviszem. És miért hittél ebbe a könyvbe? Szerinted ez miért fontos, miért jó? Ez az egyik kérdésem. A másik az ilyen általános kérdés, most a festészetből jövök, tök őszintén, elmondhatatlanul nehéz csütörtökön este egy galériába beterelni 100 embert, hogy nézzék meg a kiállításodat, úgy, hogy van ingyen büfé, pezsgő. Tök nehéz, 100 embert. Hihetetlen. Fú. Na mindegy, nem menjünk be, nem egy egyszerű műfaj. És tényleg ott van de teljesen logikus, nyilván vannak hatalmas szolgáltatók, akik streamelik a contentet, jönnek az új sorozatok, az beköti a figyelmet, lehet nyomkodni a telefont, ott van rajta a TikTok, mindenféle böngészős játékok, 1000 millió, meg amúgy mindenki fáradt, mindenki túl van dolgoztatva, 1000 millió prioritásunk van. Borzasztóan nehéz értelmes felnőtt embereket rávenni arra, mint ami itt most történik ebben a teremben, hogy fókuszáltan, célzottan 1 óráig a kultúrával foglalkozzanak. Tényleg ez egy nagyon nagy kihívás, én ezt látom a festészetben. És szerinted ez az általános kérdésem, hogy a könyvolvasást, a könyvkultúrát, a könyvterjesztést hogy lehet újra behozni a mainstreambe, eltűnt-e, mikor tűnt-e, milyen hatások vannak. Én egy pici partvonalon vagyok itt ezen a téren nyilván, de tök kíváncsi vagyok a te véleményedre, hogy lehet szexivé tenni az olvasást. Hát azt szerencsére nem az én feladatom, úgyhogy ezt majd a kiadó elmondja, illetve meglátjuk az eladásokból, hogy ez nekünk hogy sikerült a mai este, illetve általánosságban. Nagyon nehéz erre az utóbbi kérdésre válaszolni, úgyhogy inkább az elsőre térnek vissza. Ugye fordítóként velem nagyon ritkán fordul az elő, hogy én hozzak egy könyvet, és azt mondjam a kiadónak, hogy ezt adjátok ki, és akkor a kiadó pedig kiadja. És ezzel a könyvvel se pont így történt, de egy kicsit hasonló módon, ugyanis 2019-ben ugye Norvégia volt a könyvfesztiválnak a díszvendége, mint ország. És azon év januárjában keresett meg engem a Norán Libro-tól Körösi Jóska, hogy van-e valami az asztalfiókban. Tehát úgy áprilisban van a könyvfesztivál, januárban kerestek meg, abban az évben. És őszintén szólva nekem Bjarte Breiteiggel egy személyes kapcsolatom volt még a 2000-es évek elejéről, amikor a Kristiansand nyári egyetemen ő előadást tartott a kortárs norvég irodalomról, és ott az ő egyik kötetét, a Surrogatert olvastuk, és abból is lehetett, az 7 novella volt, és abból mindenki választott egyet, és akkor kis előadást tartottunk belőle, stb. És az utolsó alkalommal eljött ő maga is. És rám iszonyatosan mély benyomást tett az, ahogy bevezette az előadását, illetve ezt a foglalkozást. Ezt kicsit ilyen én fikciószerűen leírtam a Nosztalgia és Metanosztalgia a mai norvég irodalomban című esszében, ami az interneten elérhető, úgyhogy ezt most nem részletezem. De ez a könyv is, az a novella is, amit elsőként lefordítottam tőle még egy antológia számára a 2004 táján, az is egy olyan komoly zenei élményt idézett meg, ami abszolút egybevágott az én saját élményeimmel. Tehát a Bach Ich ruf zu dir, Herr Jesu Christ című korál előjátékát, ami a Solaris című filmnek a vezérmotívuma, ezt hozta be és játszotta be.
az előadása elején, rákérdez, hogy ez a zene, ez mit hordoz, és igazából a rejtély az, amire rá kellett volna jönnünk, erre senki sem jött rá, de aztán ő elmondta, úgyhogy a rejtélynek ezzel ennyi volt. A Brahms német requiem az, ami a Köd Requiem című kis elbeszélésnek a zenei vezérmotívuma, és röviddel utána én őtől rendeltem egy norvég irodalomtörténeti cikket, amit aztán nem jelentettünk meg sajnos, azóta már teljesen el is évült. Tehát mindig azt mondja, hogy nagyon érdekes, hogy abban az évben debütált, amikor Karlove Knausgård. Tehát nagyon érdekes, hogy a kettőjük pályája milyen más irányt vett, de maga a műfaj is egyébként, amelyben dolgoznak, ez a kis próza, illetve az én fikció. És a lényeg az, hogy ezt a két kötetet ajánlottam a Nora Librónak, és valahogy ebben segített az, hogy én is tördeltem, hogy sikerült az időbeosztást úgy megvalósítani, hogy a könyvbemutatóra április második felére ezt már be is tudtuk mutatni. Eljött a szerző, beszélgettünk egy nagyon jót, ugyanakkor jelent meg Papera Ágnes fordításában Jostein Gaarder Éppen jó című könyve, sajnos arra a szerző nem tudott eljönni, úgyhogy ott is én vállaltam a beszélgetőtársnak a szerepét. Nagyon érdekes volt így egy olyan szerzőnek az alakjába helyezkedni, aki nincs ott, de az ember valahogy azért mégiscsak ismeri. És így jött ez a novellagyűjtemény, tehát igazából ebben a kiadó hit legalább annyira, mint én. És én ide azért hoztam, mert ez volt az a szépirodalmi mű, amelyhez a legtöbb szálon kapcsolódtam, illetve ami tulajdonképpen ilyen szempontból mégiscsak úgy gondolom, hogy az én kezdeményezésem volt, tehát nem az első októl kifolyólag, de a második, az első megkereséstől pont volt a fiókban. Persze nem volt elkészülve, tehát ezt ott le kellett fordítani. Aztán megszaladt, és az az érdekes, hogy egy novella volt, ami még 2002-ben a nyári egyetemen a kedvencem volt, és ezt majdnem elfelejtettem lefordítani bele, úgyhogy már nyomdakész volt egy verzió, amikor valami még hiányzik, és pont az Úr a Gecsemáné kertben című elbeszélés, ami akkor a legnagyobb hatással volt rám, az hiányzott a válogatásból, de az is benne van, ugye mindenkinek tudom ajánlani. Viszont amiből szeretném, hogyha felolvasnál, egyrészt az a Köd Requiem, ami pont ezt a fajta titokzatosságot öleli át egy kicsit. Szerintem ez a rész, amit hallani fogunk, és akkor utána cserébe én elolvasom azt a részt, ami pedig egy ilyen ráébredés pillanat Petra életében, és aztán még folytatjuk. Ja. De amúgy csak szeretném összefoglalni, mert kollégám egy nagyon hosszú és bonyolult választ adott arra, hogy tulajdonképpen véletlenek kozmikus sorozatából történt úgy, hogy teljesen passzív módon, de így kiesett ez a könyv, ami itt van, de hogy azért így ennek minden pontján ő ott volt, és akkor így végigkísérte a pályáját, szóval így nélkül ez így nem lenne itt, tehát azért ezt ismerjük el, hogy köszönjük szépen. És akkor megkeresem azt a részt, amire gondosan felkészítettél 10 perccel a kezdés előtt, hogy akkor ezt fogom felolvasni. Ezt mondja. A lány a fiú mellett ül. Itt van hát, gondolja a fiú, végre itt van mellettem. Végre menedékben van. Lekapcsolta már az ablaktörlőt. A víz szabadon csurog le a szélvédőn, és csíkokat formáz. A lány az anyós ülésen ül, fázik, csöpög róla a víz. A fiú felkapcsolja a fűtést, felerősödik a ventilátor surrogása. Most már mindig itt lesz, gondolja a fiú. Soha nem mehet el többé. Fejét a támlának dönti. Álmos. A lány most beszélni kezd, finom hangján, olyan halka, hogy a fiú nem is egészen fogja föl, mit mond. Biztos a kinti hidegről beszél, hogy mennyire írtózik a téltől, a hótól, a jégtől. De ide bent, mondja a fiú, itt az autóban, ugye jó meleg van. Még egy kicsit följebb állítja a fűtést, jobb így kérdezi. Igen, valamivel jobb, de a lány még mindig fázik. A levegő melegszik és nyírkossá válik. Az ablakot ellepi a pára. A fiú félkörben végighúzza a kezét a kormánykeréken, ujja kicsit hozzátapad. Aztán megint megszólal a lány, azt mondja, fel kéne hagynia ezzel, hogy éjjelente így autózik föl alá. Úgysem változtat semmin. Inkább maradjon otthon és aludjon. Mindenkinek szüksége van alvásra, mondja. De én sose tudok aludni, mondja a fiú. A lány azt mondja, minden a gondolkodáson múlik. Meg kéne próbálnia kevesebbet gondolni arra, amit csinál, nem lenne szabad ő miatt aggódnia,
Jól megvan, gondolja a fiú, jól megvan. De nincs túl hideg odakint az úton? Kérdezi, nem fagysz meg? A lány megint azt mondja, hogy nem szabad erre gondolnia. Már nem fáj neki. Jó hallani, hogy ezt mondja. Ennek most már mindig így kell maradnia, gondolja a fiú. A lány végleg idebent marad az autóban, ő vele, és soha többet nem megy vissza arra a hideg útra. Már nem esik annyira. Bárcsak leszállna a köd, gondolja a fiú. Minden megváltozott, mindenféle különböző erejű hangok, a fény visszatükröződik a vízben, és határozottan kivehetők a vörös árnyalatai. Ha pedig az ember egy bizonyos szögből nézi a felszínt, szabályos időközönként megpillanthatja a kék fény körforgását, és lépések, mindenfelől lépések. Üresbetett autók jól hallható hangja, bár a szirénák, a fiú hirtelen hangot hall és összerezzen. Nem biztos benne, hogy mi volt az ajtócsapódás vagy az első taps a rádióból, ahol közben véget ért a mise. A lány már nincs ott, üres az ülése. A rádióban erősödik a tapsvihar, nem akar alábbhagyni. A ventilátorok 2 csíkot fújtak a párás szélvédőre. Az egyiken át a fiú látja, hogy a lány hátat fordít, és elnyeli a félhomály. Nem akarja szem előtt éveszteni a lányt, még nem. Kicsit itt akarja még tartani, tudni akarja, hogy itt van. Kinyitja az ajtót, és kiszáll az autóból, de a lány már eltűnt. A nyitott ajtónál kihallatszik, ahogy szórványossá válik, és elhall a taps. Már csak egy távoli vízesés mormolását hallani. Jól megvan, gondolja a fiú, jól megvan. Ezt nem szabad elfelejtenem. Az autó tetejének támaszkodik, és mélyen beszívja a friss levegőt. Hirtelen megpillant egy kis őzet, amely a réten legel. Lehajtott nyakkal megy, a feje teljesen beleveszik a magas fűbe, de ekkor hirtelen fölegyenesedik és a fiúra tekint. A fiú legbelül rögtön tudja, hogy ugyanaz az állat, amelyet korábban látott. Fölismeri a fekete, szinte boldog nézéséből. Az őz nagy fülei egyenesen fölfele merednek, minden figyelmével a fiú felé fordul. Olyan átható tekintettel bámul, hogy a fiú nem mer a szemébe nézni. Lesüti a szemét. Ujjai széttárva nyugszanak az autó tetején. Végighúzza kezét a nedves felületen, és nézi, milyen nyomot hagy maga után. Aztán ismét fölpillant. Az állat megfordul, és nyugodtan elindul a másik irányba. Szürkésbarna testét finoman, simogatva körbefolyja a köd. Nagyon szépen köszönöm. Nehéz megszólalni, de megpróbálok. Nagyon érdekes volt így más hangon hallani, mint az én lelki füleimnek az előadása, és tehát abszolút ez amilyen egy ilyen felolvasásnak a frissessége. És akkor most Petra, aki én leszek. Egy 27 éves multinacionális vállalatnál dolgozó, csinos, alacsony göndörhajú, 150 centis lány most, ezt így képzeljük el. Igyekszem. Csodák léteznek. Nem csak az, hogy Jan itt van, vagy hogy anya ennyi pia után még elműködik valahogy. Az isteni gondviselés egyértelmű kifejezésére bámulok egy üvegablakon keresztül. Lábszár középig érő, len pamutszöveg ruha gallérral, elején környakkal, hosszú ujjal, átlapolt előrésszel. Van rajta megkötő, elől enyhén lekerekített alljal. Isteni csoda. Ez valami designer üzlet lehet. Bemegyek, és a szemüveges, madárarcú, momés divattervező lánytól megtudom, hogy a ruhát a helyi műhelyükben varták szorgos kezek, hogy 100%-ban újrahasznosított alapanyagokból készült, hogy egyedi és felhívja a figyelmem a gombos kézelőre, amit eddig nem vettem észre. Amikor kézbe veszem, akkor érzem csak az anyag puhaságát. Akkor látom, hogy hátul válrátétel van rajta, és hogy mennyibe kerül. Csináltassak új szemüveget? Baszki, ez félhavi lakbérem. A csaj valószínűleg észrevette aggályaimat, és elkezd nyugtatni, hogy ez egy egyedi darab, ami igazán passzol a személyiségemhez, és a kiváló alapanyagok miatt ez káprázatos ruhaköltemény lesz évek múlva is. Hát igen, csak nekem most kéne kifizetnem ezt az összeget.
A próbafülkében azonnal eldől, hogy egyedül jöttem, be, de ketten távozunk. Ez a ruha ott akar, ahol kell, hangsúlyozva, ami előnyös, és mindeközben nem tolakodó. Úgy nézek ki, mint egy filmcsillag Hollywood aranykorából. Örökre összefonódik a sorsunk, még a lábam is milyen jó benne. És a legjobb az, hogy megvan hozzá a tökéletes cipő, amit Éviék esküvőjére vettem, egy merész, élénkzöld, pántos, kockasarkú szandál. Már ennyi idő van. A 4-6-os hazáig repít, és amint belépek a szuterénbe, egy mozdulattal hámozom le magamról az összes ruhát. Kár, hogy nem Jan csinálta ugyanezt a fogával. Azzal a rendülettel lépek ki a zuhanyzóból, ahogy beléptem, remélem a víz levitt mindent. Amit nem, arra ott a dezodor. Egy pillanatra beragadok a párás tükör álomvilágába. Mindig reménykedem, hogy a tükörben meghúzódó homályos kontúrok egy másik ember ábrázatát fogják kiadni. És félek is, mintha valami magasnak és mélynek a szélén lennék, a világ peremén, ahonnan már tényleg csak leesni lehet. Ilyenkor egzisztenciális szorongásom időtlen kilátástalanságban ölt testet. Félek letörölni a párát, mert olyan sebekben nyúlhatok, amelyek mindig is fájtak, és földrajzi elhelyezkedéstől, társadalmi beágyazottságtól függetlenül sajogni fognak. Félek letörölni a párát, mert mi van, ha magamat látom meg teljes testi valómban, de saját életemben is kontúrtalan maradok, már-már láthatatlan. Nagy levegő. Egy mozdulattal lerántom a párát. Még én vagyok. Mintha becsuktak volna előttem minden ajtót. Szedd össze magad! Amikor ezeket megírtad, akkor hogy mondják ezt, informátoraid vagy forrásaid, ők elolvasták és hozzászóltak, hogy ez fontos-e, vagy ez már így teljesen elvált az eredeti adatgyűjtéstől, hogyha lehet ilyen csúnya szóval fogalmazni? Csak mindjárt válaszolok, csak ez volt ez a rész, elég tök emlékszem, hogy itt van ez a könyv, és az ment egy darabig, hogy kerestem kiadót, és ez egyáltalán nem ment jól, a kiadókeresés, azt lehet mondani, hogy szörnyen ment a kiadókeresés. És volt egy pont, amikor így, az ember így eltolja a biciklit. Tehát lehet érezni, hogy ebből nem lesz könyv, ez nem jön össze, akkor csináljunk valami mást. És az egyik barátom, a Gulyás Ádám, színészrendező úr, ő kitalálta, hogy ebből egy tök jó monodrámát ki lehetne hozni. Mondom, hogy figyelj, van hozzá kedved, akkor csináljad. És ő a Egressy Tamásnak szólt, aki a Betlen téri színházat vezette, és a Egressy Tomi írt ebből egy színdarabot. Tehát a Tomi volt, aki a színpadra adaptált ezt a regényt, RS9 színházban játsszák, és az volt, ez a rész, ez a... Abszolút tudom ajánlani egyébként, és a könyvvel párhuzamosan is, mert van benne néhány jelentős eltérés. De ennyit tudok erről. És ez volt az a rész, amit felolvast, ez a kilátástalanság, párás, tükrös rész, ez volt az, hogy az Egressy Tomi mondta, hogy elolvassa a szövegkönyvet, mert felkértük tőled, hogy legyél kedves, írd már meg. Mondta, hogy sok dolga van, most lett fordító, nem ér rá, jaj. És akkor mondom, csak olvasd el. És akkor az volt, hogy egy káromkodást kaptam tőle e-mailben, tehát így írt egy csúnya káromkodást, és így megnyitottam az e-mailt, és lefotózta ezt a részt, így kifotózta, és így visszaküldte. És mondom, hogy jó, de ez a jó féle káromkodás, vagy ez a rossz féle káromkodás? És mondta, hogy így, ezt ő megírja, ez nagyon jó, hogy ebben hisz, tehát hogy ez volt az a rész, ezt tök szerettem, és elfelejtettem a kérdésedet. De ez nagyon fontos, amit mondtál, hogy ebben ő hisz, és ez egyébként, amit mondtál, hogy te is kezdted feladni, igen, szedd össze magad, tehát tulajdonképpen ez egy ilyen post-it note-ra kívánkozó valami, tehát nem abban ahogyan a szüleink mondták annak idején, ezt vagy valami hasonlót, hanem az, ami tényleg így felráz bennünket és visz előre, és a kérdés az volt, hogy ellenőrizted-e az adatközlőkkel utólag, tehát hogy mi lett azokból a történetekből, vagy azokból a megfogalmazásokból, amelyeket esetleg, vagy annyira átalakult ez, hogy már nem köthető mondjuk az eredeti személyhez, aki ehhez hasonló élményeket megélt. Ez nagyon kevés olyan szekció van benne, ami kontúrozhatóan egy emberhez tartozik, tehát ez így felhigult, mert nyilván én ezt nem egy PhD-t végző tudósnak a precizitásával, patika mérlegen mértem ki és adagoltam, hanem egyszerűen amilyen impulzusokat én fel tudtam venni, az volt a ragasztó, és akkor nyomtam ki magamból az oldalakat. De volt egy próbaolvasó hölgy, aki megcsinálta azt, hogy az egész könyvet leannotálta, így bejegyzetelte, és így oldalak szerint beírogatta, hogy szerinte az róla szól. Szerinte, mert az apukája bénán tanította meg biciklizni, és tök ügyetlennek érezte magát, amikor megtörtént, szerinte az ő volt. És
amúgy az volt az érdekes, hogy egy csomószor azt kellett nekem mondani, hogy nem fogod elhinni. Nagyon sokan éreztük magunkat bénának, amikor megtanultunk biciklizni, és mondta, hogy de ez nem lehet. Ővel pont ezt történt. Ugye ez nagyon sok embernek van az élménye. Mondjuk mi más, vagy mi többet kívánhatna az ember ettől a típusú lélektani regénytől, mint hogy saját magára ráismerjen, és valamilyen irányba ez kibillencs. Egyébként azt tudom mondani, hogy a fantomfájások sorozatáról ugyanez elmondható, tehát annyi ponton lehet ezekhez a történetekhez kapcsolódni. És ha már az olvasás szexiségéről szó esett, illetve arról, hogy hogyan lehetne az embereket visszavinni a könyvhez, hát pont most ez a preaching to the choir, ami itt történik, tehát hogy nyitott ajtókat döngetünk, mert aki itt van, nyilván őt nem kell visszavinni a könyvekhez. De azt gondolom, hogy az, hogy ilyen roppant eltérő műfajú könyvek elérhetők, tehát egy igazi nagy regény méretében mindenféleképpen, és egyébként átfogóságában is, ahogy egy hét leforgása alatt egy egész családtörténetet felvillant minimum, és bizonyos elemeiben nagyon jól ki is dolgoz. Úgy vannak ezek a novellák, 21 vagy 22 elbeszélés ebben a kis formátumú könyvben, ami egy teljesen másfajta olvasói mentalitásnak felel meg. Tehát például Virág az én első olvasom, akkor most pont, nem tudom, elment valahol, úgyhogy most kibeszélem a hátam mögött. Például minden körülmények között egy ilyen könyvet választana, inkább mint egy ilyet. Egyszerűen azért, mert az elbeszélések őt sok esetben frusztrálják, tehát hogy pont mire belemelegszik a történetbe, akkor jön egy másik. És ilyen szempontból ez mondjuk nem rossz ez a könyv, mert ahogy mondtam, kapcsolódnak valahogy akár történetükben is az egyes elbeszélések bizonyos pontokon. De én inkább vagyok a novella olvasó alkat egyébként, tehát én meg azt szeretem, hogy tényleg az achievement, a teljesített feladat, hogy 8 oldal és már jöhet is a következő. Tehát tulajdonképpen ebben van egy ilyen mission accomplished érzet, hogyha megvolt, és akkor megy tovább az ember. Viszont abszolút mind a két könyvben nagyon sok ponton ismerhet magára, vagy valakire az ember magára, vagy aki lenni szeretne, vagy aki egyáltalán nem szeretne lenni, vagy aki volt, vagy aki talán lesz. És ezek az átfedések, ezek roppant érdekesek tudnak lenni adott esetben. Viszont ha jól tudom, akkor azért is ilyen eltérő a színdarab és a könyv, mert hogy mikor már a színdarab nagyjából kész volt, akkor még a könyvben elég jelentős szerkesztési munkálatok folytak, ezt jól tudom? Nem, azért ilyen eltérő, amúgy, tehát hogy volt egy ilyen időjegymás csúszás, de azért ilyen eltérő, mert konkrétan voltak olyan szövegrészek, voltak olyan események, vagy vannak olyan események a könyvben, ami így demarkáltan ki volt jelentve az Egressy Tominak, hogy figyelj, az kimarad, tehát hogy ezt véletlenül se rak bele. És ez egy olyan durva szövegkorpusz, hogy ez egy 27 éves csajról szól, 2023-ban, és valaki, aki jobb matekból azt kiszámolja, hogy ő mikor született, de hogy ez úgy lett megírva, hogy a dédszülők hogyan házasodtak össze 1920-ban, tehát ott kezdődik, és az valahol bele van hintve, lehet, hogy kiszerkesztődött, de hogy itt kezdődött a karakterépítés. És az Egressy Tominak például az volt az ilyen nagy, borzasztó nehéz keresztje, hogy mi legyen az a narratív szám, amit így ki fog domborítani. És amúgy tök érdekesen ebből úgy csináltunk színdarabot, hogy a Gulyás Ádám rendező, Egressy Tamás a író, meg én, mi hárman leültünk, a férfiak leültek, és akkor föltettük a kérdést, hogy így, mi van a nőkkel? Mi van a nőkkel? Mit akarnak a nők? Hogy ezt így leültünk megfejteni. Egyébként még durvább az impresszum a könyvnek, tehát ott mindenki férfi jóformán, tehát ezt fel is hozták többen kritikai vonásként, de nagyon érdekes, szerintem semmi ellentmondás nincs, elvégre ez fikció. Hát meg amúgy ki akarná jobban megérteni a nőket, mint az ilyen női párkapcsolatot formáló férfiak, tehát hogy mi vagyunk a célközönség úgymond. És akkor ilyen vezető kérdéseket írtunk föl, hogy így miben hisz Petra, mitől fél Petra, mit nem akar, hogy kiderüljön róla, szerint hogy látják a többiek, és egészen egyszerűen addig bántottuk egymást, ez egy ilyen egy hétvégés session volt, addig vitatkoztunk, meg acsarkodtunk, amíg így konszenzuson nem jutottunk. És akkor ebből a konszenzusból, ami az volt, hogy nem tudom, Petrának milyen a jelleme, kiesett egy cselekmény, hogy akkor őt hogy lehet mozgatni a színdarabba, de hogy így írtuk át. A végeredmény az pedig egy nagyon izgalmas írott könyv, mert most ugye mégiscsak erről beszélünk, és ebben
úgy gondolom, hogy a szöveggondozásnak, mert hogy nem ez volt az első kiadó, az is kiderült a beszédedből, tehát hogy jutottál el végül is, tehát hogy mi volt az, tehát mi volt az az elevator pitch, mi volt az a kiemelt rész, ami szerinted meggyőzte a kiadót, hogy végül is ez az a szöveg, amivel érdemes ezt foglalkozni? Az, hogy minden kiadónak beírtam, hogy ebből a könyvből, vagy hát kéziratból fogják megvenni az első Teslájukat. Amit nem tudok garantálni, de valószínűleg megnyitották az e-mailt. 17 darab kiadónál voltam egy év alatt. Itt különböző beszélgetések voltak, nyilván volt az olyan, ami figyelj, tök szeretem, tök jó, elolvastam az egészet, barátnőm elolvasta az egészet, gyerekkönyveket adunk ki. Tehát, hogy nem, egyszerűen nem fér bele ez a 18-as. Volt, aki nem látott benne fantáziát, volt olyan kiadó, aki így fölvette és elindult egy ilyen fejlesztési folyamat, de olyan szinten szólt bele a karakternek akár mélybe, hogy az így nem működött. Volt olyan, aki fölvette és azt mondta, hogy így megnézte a kéziratot, ha jó van az úgy, akkor kiadom. Mondom, hogy és akkor ez hogy lesz itt megszerkesztve, vagy itt mi fog most történni? És mondják, hogy hát valaki így megnézi a nyelvtant, azt amúgy fasza, jó van, és akkor hát ez a nyomda, akkor itt lesz kinyomtatva. Nem mondjunk neveket szerintem. Nem mondok neveket, de mondom, hogy és akkor hol vannak azok a gondos kezek, akik már nagyon sok könyvet így kéziratból könyvet faragtak, és akkor mi itt szakmailag kollaborálunk, hogy ez egy minőségi tartalom legyen. És akkor ott azért állt meg az a beszélgetés, mert én úgy éreztem azok, hogy az darabra csak így ki akarták nyomni, karácsony előtt, hogy mert akkor lehet könyveket eladni, ez tök fontos. Volt a magánkiadás, amiben így én nem abban az irányba akartam menni, mert pont ezt a minőségkontrollt hiányoltam, és akkor végül a figurakiadó Dávid Gyula feje fölött egy villanykörte így fölgyulladt, és ő úgy érezte, hogy ebből fogja megvenni az első Tesláját, ami nem tudom, hogy áll, de itt parkolok. Jól megy a magyar könyvipar, úgyhogy ezt örömmel hallom, és akkor így jutottam el a figurakiadóig. Igen, és aztán jött még egy nem elhanyagolható részlet, az pedig a Margó díjnak a 10-es rövid listája. Ez hogy ért téged? A Margó díj, hogy írt engem? Igen, tehát hogy amikor tudomást szereztél arról, hogy ez a könyv felkerült a rövid listára. Az őszintét mondjam, vagy a... Mindegyiket. Először az őszintét, aztán utána a protokollt. Nagy megtiszteltetés volt, hogy felkerült, és soha nem gondoltam volna, és már mély szakmai sikernek értem meg. Az igazság az, hogy így megtudtam ezt a hírt, és akkor volt, hogy költöztünk, vagy valami lakásfelújítás volt, és tudtam, hogy ez így kijött, és az volt, hogy én picit így évelején elfáradtam itt a nagy művészkedésben, meg a festésben, meg tartsunk pszichológiai előadást, meg a stand-up-oljunk, meg roadshow-zunk, és én abba bíztam, hogy itt az év második felét ezt picit így el lehet altatni ezt a könyv dolgot, és akkor így ilyen letekerem a gázt a lábos alatt, és akkor picit úgy megnyugszanak a dolgok, és megláttam ezt a könyvet, és így mondom, hogy hú, hát akkor most kezdődik a kampány, és akkor utána beindult az, hogy akkor csináljunk eseményeket, csináljunk hirdetéseket, és akkor tényleg így emlékeztetett arra az élet, hogy így ezt akkor komolyan kell menni, mert félvárról viszont nem lehet csinálni, mert pont ezt mondtam, ugye én a művészetemnek, meg a gondolkodásmódomnak ez a felnőtt kapcsolatok, szexualitás, egy ilyen központi motívuma, azt forgatom, teljesen mindegy, festészetről van szó, vagy írásról, vagy bármi, ez egy ilyen vezérel. És itt egy ilyen szem előtt kell tartani egy nagyon fontos irányelvet, ami pedig az, hogy hogyan járunk el etikusan. És ez egy nagyon nehéz kérdés. Nagyon nehéz etikusan csinálni egy olyan kiállítást, ami az erotikáról szól. És hogy értem én az etikus részét? Az etikus részét én úgy értem, hogy kijön el egy ilyen erotika témájú kiállításra, vagy kivesz meg egy ilyen erotika témájú könyvet. Nyilván vannak azok, akik nagy étvággyal rendelkeznek, nagyon magabiztosak, szeretnének megbotránkozni, vagy valami olyan műtárgyat látni, ami nagyon próbára teszi a közízlést, és ők néha csalódnak, mert hogy szerintük ez kevés, vagy nem túl provokatív, vagy nem túl explicit, és olyanok járnak még kiállításokra, nagyon sok ilyen ember van, akinek valami külső körülmények között borzasztóan primitív emberi félreértések miatt, vagy egyszerűen az élet olyan lapot dobott, hogy így nagyon nagy megakadásaik vannak emberi kapcsolatok terén. És nem is feltétlenül szexualitásról beszélek, hanem arról, hogy így úgy halt meg valamelyik szülőjük, hogy nem tudtak normálisan elköszönni, vagy egyszerűen így véget ért egy munkahelyük teljesen váratlanul, vagy sose elmondták nekik. Eltöltöttek 25 évet
oktatásban, gimitől, mindenen keresztül, és soha a büdös életben senki nem mondta nekik azt, hogy figyú, meg tudod csinálni, és így éltek le egy egész életet, és olyan neurózisokat, meg elakadásokat hordoznak, hogy az valami két lábon járó tragédia. És hogy hozunk létre egy olyan kiállítási anyagot, meg hogy írunk egy könyvet a felnőtt kapcsolatokról úgy, hogy nem mélyen traumatizálunk vele mindenkit, hanem valami eszközt adunk meg, valami előremutató gondolatot, amivel ők többek lesznek. Le tudod nekem fordítani az empowerment szót magyarra? Hát ez a felhatalmazás. Jó, tehát bocs, nem. Igen. Nem, ez visszatérő téma egy fordítói körülben. Tehát vannak ez ami egyszerűen tehát maradjon az, tehát hogy igen. Azt hiszem, hogy az időnk az a végéhez közelít. Még egy dolgot a fordítással kapcsolatban szeretnék elmondani, hogy itt van ugye a fantomfájások, van még 3 másik skandináv nyelvekből fordított könyv, ami szintén majd megvásárolható lesz. De alapvetően én nagyon sok non-fiction-t fordítok, életrajzokat, és ezzel kapcsolatban van nekem egy veszőparipám, amit most teljesen témán kívül, erre most föl fogok pattanni. A kérdésekkel majd vissza lehet bennünket, ha lesznek, téríteni esetleg az eddig elhangzottakhoz, illetve a 2 kiemelt könyvhöz. De sokszor hallottam fordítóktól, hogy egy angol szövegnek a magyar fordítása az ilyen 10-15%-kal hosszabb kell, hogy legyen. Tehát, mintha ez egy ilyen törvényszerűség lenne. Én úgy gondolom, hogy ez egy mentség, a kicsit, hogy mondjam, lusta vagy kényelmes fordítás. Tehát amikor az ember túl tolmácsol egy könyvet, és túl kevéssé figyel a fordítói szabatosságra. Az hagyján, hogy nekem volt egy ilyen érzésem, viszont volt még egy másik ilyen könyv, mint ez a fantomfájások, amelynek tulajdonképpen az első szerződésétől az utolsó nyomdába adásig bábáskodhattam, ez pedig Hans Richternek, Richter Jánosnak az életrajza, amit a Győri Filharmonikus Zenekar megbízásából fordítottam. Nem annyira félelmetes a könyv, mint amilyen kinéz, mert csak az első fele az életrajz, a második fele az a Richter 4351 koncertjét tételesen felsoroló vezénylési napló, amit persze tördelőként jóval nehezebb volt megoldani, mint fordítóként az életrajzi részt. Viszont az volt a kiadónak, illetve a Győri Filharmonikus Zenekarnak a kérése, hogy formátumában a magyar verzió az pontosan egyezzen meg az eredetivel. Úgyhogy megnéztem a betűtípust, megnéztem a tükörméretet, megnéztem mindent, ami elérhető, és csináltam egy próbaoldalt, elküldtem, megnézték, jó lesz. És akkor nekiálltam a fordításnak. A fordítás az ugye több részletben ment, egy életrajznál meg lehet azt csinálni, hogy mondjuk elkészül 15-20 fejezet, akkor azt már tovább küldtem a szaklektornak, a szaklektor már egyeztetett a szerkesztővel, és akkor mikor a maradékot leadtam, akkor már az első résznek a szerkesztett verziója a kezembe volt, tehát el lehetett kezdeni a tördelést. És volt bennem egy kis druk, mert azt nem kérték, hogy ugyanannyi oldal is legyen, mint az eredeti, de azt igen, hogy ugyanaz a betűtípus legyen, ugyanaz az oldalleosztás, ugyanaz a dizájn, minden, ami lehet. Tehát klónozzuk le gyakorlatilag a könyvet úgy, hogy csak az egész más, mert hogy magyarul van az angol helyett. És amikor elkezdtem betenni a szövegeket fejezetenként, akkor hatalmas megelégedésemre és örömömre azt tapasztaltam, hogy teljesen jól működnek az oldalszámok. Talán 1 vagy 2 fejezetnél kellett egy kicsit trükközni azzal, hogy egy-egy sorral mondjuk túlúztam, ott ahol fattyú vagy árvasorok voltak, egyéb ilyen apróságok, vagy egy kicsit tömörítve. De gyakorlatilag ugyanaz az eredeti és a fordítás, úgyhogy van benne még 2 extra oldal, a magyar kiadáshoz készült egy előszó, de azt is megtartottuk az angolból, hogy a magyar előzék részeknek a számozása az kis római számokkal van, így első oldalon kezdődik az első rendes fejezet mind a 2 kötetben. És egy kicsit ez ilyen cirkuszi mutatvány, de szoktam ilyet játszani, hogy odadom a magyar verziót valakinek, mondjuk ez most legyen egy random, véletlenszerűen kiválasztva Gyurica Gergely. Pont itt vagyok. Aki felüti valahol, mondjuk az első felébe, tehát ne a vezénylési naplóknál, egy arab számmal ellátott oldalon, és ott elolvassa az első teljes bekezdést, tehát mondjuk akkor ott a oldal között. Mondod az oldalszámot? 86. oldal, és elkezdem olvasni az első tényleges bekezdést. Az úgy hangzik, hogy május 3-án Wagnerék is Bécsbe érkeztek, a 3 nap
nappal később a szerző maga vezényelt a Musikverein Asztalban. Dankeschön. Te jössz, folytasd. On the 3rd of May, the Wagners arrived in the city for a concert conducted by the composer 3 days later at the Musikvereinsaal. Akkor nézzük a... Van egyébként az illusztráció is stimmel. Aha, jó, mutatom. A magyar egyébként szebb lett, de ez azért van, mert a magyar nem, hanem mert az ember tud tanulni az eredetinek a hibáiból. Egyébként tolmácsolásnál is ez van, amikor valaki mondja, hogy de nehéz lehet mindenre. Egyrészt nem emlékszik az ember mindenre, másrészt pedig a tolmácsnak van egy annyi előnye, hogy az alatt, míg a beszélő küszködik a saját gondolataival, ő már fel tudja építeni a gondolatmenetet a saját nyelvén. Tehát ezért van, hogy néha akár gördülékenyebb is lehet egy spontán, tehát nem egy felolvasott szövegnek, de egy spontán szövegnek a második verziója, mint az első, mert az ember rá tud készülni egy kicsit jobban. Folytassuk? Én a 138. oldalon vagyok. Oké. Nekem az, tehát itt kezdődik rögtön az elején. Igen. 138. oldal. Richter naplójában is feljegyezte a két Londonban töltött hét eseményeit. Május 1-én érkezett meg, és a Frank Bentinck Street második alatti lakásban szállt meg, nem messze a Cavendish Square-től, ahol Hermann Klein szülei laktak. Igen, itt vissza kell lapoznom egyet a 137. oldalra. Richter made notes in his diary on his fortnight in London. He arrived on the 1st of May and stayed with Frank at 11 Bentinck Street off Cavendish Square, the home of Hermann Klein's parents. És itt miért van elcsúszás? Mert amúgy tűpontos minden. Azért van elcsúszás, mert a fejezetek címoldalán én egy elegánsabb, nagyobb térközt hagytam a címhez képest, tehát szerintem elegánsabb. És az egyel előtt, tehát hogyha visszalapozol egyet, tehát egy kicsit szellősebb az egyes fejezeteknek a... Azt mondom, hogy az a magyar. Azért csúszott már a következő oldalt a fejére, igen. Tehát, hogy még több teret is engedtem a szövegnek, igen, tehát, hogy nem, hogy az aláírtett, az megvan a magyarban is, igen. Megvan. Innen lehet látni, hogy nem próbáltuk el. Ott van. És innen lehet látni, hogy nem próbáltuk el, mert belenyúltam az egyetlen oldalba, ami csúszik. Nem, látszik az indexben egyébként, hogy egy-egy oldalas eltérések vannak. Nincs de abszolút. Vállalom, igen. Nem volt fontos. Ez egy örömforrás volt számomra, illetve az demonstrálja, hogy a terjedelem az gyakorlatilag nem a formázást kérték, az, hogy 800 oldal lett mind a kettő, az meg egy szerencsés egybeesés. De úgy tűnik, hogy különösebb tervezés nélkül is ez megoldható. Ott hátul már kezd el szakadni a célna, úgyhogy én a magam részéről... Van-e kérdés esetleg? Igen, befejeznénk, viszont ha van a közönség részéről kérdés, akkor szerintem nagy örömmel válaszolunk. Az egyik kérdésem az egy ilyen kicsit technikai kérdés, hogy amit felolvasott Zsurica magyarul, vagyis elfordításában, abban folyamatosan a fiú és a lány váltakozott, hogy ez az eredeti nyelven ilyen he és she típusú névmások voltak, amit csak így lehet magyarul megoldani, vagy ez hogy van? Ez egy nagyon jó kérdés. Egyrészt nem emlékszem, másrészt szerintem nem. Nekem is lett volna egy kérdésem a közönséghez. Most egy kicsit hosszú időt telt el, mióta azt a részletet hallották, de azt esetleg valaki meg tudja tippelni, hogy milyen viszonyban van a fiú meg a lány, vagy mi köti őket össze? Felemás milyen értelemben? Prostituált, nagyon érdekes. Nem, de nagyon érdekes. Azért érdekes, mert ugye itt van egy alapvető rejtély ebben a novellában, amit megdupláztunk azzal, hogy a végéről olvasott föl Gyurica egy részt, ráadásul úgy, hogy egy részét még ki is hagyta közben. Úgyhogy pont ami a Brahms német requiemre vonatkozott az idő szűke miatt. Nem fogom lelőni a poént, hogy miért és hogyan. Muszáj lesz elolvasni, de titokban megsúgom, csak mikrofonban nem mondom, de egyenként, aki kíváncsi rá, és nem jut példány, mert nincs sok példány belőle, de
lehet utánrendelni, és ha valaki meghagyja az elérhetőséget, és nem jut neki itt a helyszínen például, akkor igyekezni fogok szerezni, ezért elnézést, nem számítottam ekkora érdeklődésre. Ember, te jó kereskedő vagy. Nincs elég termék, szűke van, most kell, csak nagyon jól csinálod. Nagyon jó kereskedő vagyok, úgyhogy az egész bevételt plusz a dupláját felajánlom az alapítvány részére, úgyhogy ezt majd a világommal lesakkozzuk. De abszolút igen. Szerintem nehéz kitalálni, nem teljesen lehetetlen, de nem biztos, hogy én az elhangzott részletek alapján ki tudnám szintén találni. Viszont az utolsó sorban volt egy ige, ahogy eltűnik az őz, arra emlékszik valaki, hogy mit csinál vele a köd? Valamit csinál vele, igen, körbefolyja. És ezt a szerkesztő ki akarta húzni, és odáig jutottunk, hogy ebbe a szóba én annyira beleszerettem az Elipsidon J egymás utánjába, hogy most fordítok egy másik könyvet, Gerard Donovan-nek az első regényét, de ő verseskedő, hosszú történet, és abban is már sikerült, mert ott egy egész fejezet van, egy ilyen ködös hídon játszódó részlet, és ahogy körbefolyja a pilléreket. És már most készülök, már érezem a kardomat, hogy a szerkesztő ellen hogy fogom megvédeni ezt a szót, hogyha esetleg hozzá akarna nyúlni, mert vannak bizonyos dolgok, amikből nem engedek. De volt egy másik kérdés, azt gondolom Gyuricához? Nem, igazából az is a te könyvedre vonatkozik, és igazából Judittól szeretném megkérdezni, hogy van egy holland könyv, annak az a címe, hogy Fantomfájdalom, hogy az le van fordítva magyarra? És hogy az ilyenkor hogy működik? Vagy ott tudtatok erről, vagy nem tudtatok? Vagy fájás. És de az fájás, vagy fájdalom magyarul? Fájdalom, de ez többes szám. Aha. Jó, csak mint érdekességet. Igen, ez egy nagyon érdekes dolog. Igazából, amikor már a válogatás megvolt, én egy másik címet szerettem volna, csak addigra már megvolt a marketing anyag. Tehát attól függetlenül, tehát nem azért, mert hogy egy másik kötetnek is ez volt a címe, hanem egy nagyon erős mondatot találtam az egyik novellában, ami szerintem nagyon jól ki lehetett volna emelni címként, de akkor már késő volt, úgyhogy nem emlékszem. Nem emlékszem, hogy mi volt az, de akkor nagyon jónak tűnt. Én csak kekeckezni szeretnék, hogy egy irodalomtörténész, hogyha meghallja, hogy egy ciklust, egy novella ciklust átrendeznek, akkor kicsit összeándul. Mert a szerzőnek, még ha meg is kérdezted a szerzőt, és még ha ő azt is mondta volna, mert engem nem érdekel, még irodalomtörténészt, hogy persze kever csak össze, meg hagyják ki belőle egyet, akkor is ez egy olyan sorrend, amiből valamire egy olvasó vagy egy elemző tud következtetni. Így akkor következtet valami másra. Valóban megkérdeztem a szerzőt, volt olyan, amikor a szerző utólag szerzett tudomást és egyezett bele abba, hogy a regényének a címe megváltozott, de beleegyezett, tehát igazából ezekre a részletekre egyébként kitérek ebben a már említett Nosztalgia és Metanosztalgia a mai Norvég Irodalomban című tanulmányban, amely az interneten ingyen elérhető. És ez egy jogos észrevétel, és abszolút elfogadható kritika. És nem tudnám megmagyarázni most már, illetve nem emlékszem, hogy mik voltak azok a tényezők, amelyek alapján én ezt egy jó ötletnek tartottam, de mindenféleképpen egyeztetve volt a szerzővel, és úgy gondolom, hogy az nagyon fontos, hogy melyik az első, illetve melyik az utolsó novella a gyűjteményben, és az is lehet, hogy ez is változott, de valahogy amikor én ezt végigolvasom sorrendben, akkor szerintem egy olyan hangot hagy maga után, tehát egy olyan zengést, amit kár lenne, tehát bármi is volt az eredeti, ami ugye eleve 2 kötet volt. Tehát innentől kezdve már tulajdonképpen az egész egy módosítás, de ez a végszó, amivel lezárul ez a sorozat, ez szerintem egy olyan, amitől az ember talán még kedvet kap, hogy azonnal újra kezdje, legalábbis, hogy beleolvasna köztes novellák közül valamelyikbe. De köszönöm az észrevételt, abszolút. Azt hiszem, hogy fönt folytathatjuk, mert ilyenkor leszoktunk indulni aztán. Igen, ez egy nagyon jó ötlet, tehát itt... Először vásároljon. Bocsánat, igen, az itt kirakott könyvek, sajnos a Richter az nem eladó, a többi könyv ára megduplázva megy a Világom Alapítványhoz, a hátul meg ott
egy gyönyörű pénisz díszlevegott középen, az is az én fordításom. Sajnos ott hiába mondtam a kiadónak, hogy a borítóra kérem a nevemet, valami miatt ők az én érdekemben úgy gondolták, hogy ez nem lesz olyan nagyon jó. Tehát pedig ott a bal alsó sarokban egy ilyen görbített hely ott pont elhelyezkedik. Van szabadesés, és van a megkerülhetetlen Izland. Ezzel kapcsolatban a múlt héten jelent meg a szerzővel készített interjúm, úgyhogy ha valakit az érdekel, akkor a Népszava nyomtatott formájában, illetve az online kiadásban is olvasható Egil Bjarnasonnal a beszélgetésünk. Nagyon szépen köszönöm, Gyurica. Köszönöm a meghívást. Nagyon köszönöm, közönség. További kellemes estét, és ha vannak kérdések, illetve mondom 4 szem közt szívesen elmondom, hogy mi volt ez a őzes sztori.